Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 4, text number 68. Srimad Bhagavatam 9-ének 4. fejezet 68. versét olvassuk. By the request of His Holiness Shiva Maharaj, he has chosen this verse to speak on. Ő szentséges Sivaram Maharaj kérésére ő választotta ezt a verset, hogy erről beszéljek. And it is that order in of itself which is the foundation for me to sit here today and to try to give some explanation of the meaning of this verse. És ez az utasítás az alapja annak, hogy most itt ülök, és megpróbálok valamilyen magyarázatot adni erre a versre. I feel very unqualified to speak on the subject matter which this verse is expressing. Nem érzem képesítettnek magamat, hogy erről a témáról beszéljek. Therefore I pray for the blessings of the Vaishnavas that I may say something worthy for all of you to hear. Ezért a Vaisnaváknak a kegyért imádkozom, hogy értékes dolgot mondhassák. It is a very confidential subject matter that Krishna is speaking about to Durvasa Muni in this verse. Ez egy nagyon bizalmas téma, amiről Krishna Durvasa Muninak beszél ebben a versben. So we'll read the Sanskrit of the verse and then the translation and commentary. Elolvassuk a szanszkrit verset, utána a fordítást és a magyarázatot. Sadhavo Hridayam Mayam Sadhunam Hridayam Tu Aham Mat Anyat Te Na Aham Tebya Manakapi Sadhavo Hridayam Mayam Sadhunam Hridayam Tvaham Madanyate na jananti Naham Tebyo Managapi Sadhavo Hridayam Mayam Sadhunam Hridayam Tvaham Madanyate na bhajanati Naham Tebyo Managapi Sadhavo Hridayam Mayam Sadhunam Hridayam Tvaham Madanyate na jananti Naham Tebyo Managapi. Yes. Anyone else? Ladies? Sadhava
pure devotees. A tiszta bakták. Hridayam, in the core of the heart. A szív mélyén. Mayam, of me. Enyém. Sadhunam, of the pure devotees also. A tiszta baktáknak is. Hridayam, in the core of the heart. A szíve mélyén. Tu, indeed. Valójában. Aham, I am. Én vagyok. Mat anyat, anything else but me. Bármi rajtam kívül. Te, they. Ők. Na, not. Nem. Jananti, no. Ismernek. Na, not. Nem. Aham, I. Én. Tebya, then them. Mint ők. Manakapi, even by a little fraction. Akár parányi töredékkel. Translation. The pure devotee is always within the core of my heart. I am always in the heart of the pure devotee. My devotees do not know anything else but me, and I do not know anyone else but them. Fordítás. A tiszta bakta mindig szívem mélyén van, és én mindig tiszta baktám szívében vagyok. Baktáim nem ismernek rajtam kívül semmi mást, és én nem ismerek senki mást, csupán őket. Purport. Since Durvasa Muni wanted to chastise Maharaj Ambarish, it is to be understood that he wanted to give pain to the heart of the Supreme Personality of Godhead. For the Lord says, Sadavo Hridayam Mayam, the pure devotee is always within the core of my heart. Magyarázat. Abból, hogy Durvasa Muni meg akarta büntetni Ambarish Maharajot, megérthetjük, hogy fájdalmat akart okozni az Istenség legfelsőbb személyisége szívének, hiszen az Úr azt mondja, Sadavo Hridayam Mayam, a tiszta bakták mindig a szívem mélyén vannak. The Lord's feelings are like those of a father who feels pain when his child is in pain. Az Úr érzései olyanok, akár egy apa érzései, akinek fáj, ha a gyermeke fájdalmat érez. Therefore, offenses at the lotus feet of a devotee are serious. Éppen ezért a bakta lótuszlába ellen elkövetett sértés komoly dolog. Chaitanya Mahaprabhu has very strongly recommended that one not commit any offense at the lotus feet of a devotee. Chaitanya Mahaprabhu nagyon határozottan tanácsolta, hogy ne kövessünk el semmilyen sértést a bakták lótuszlába ellen. Such offenses are compared to a mad elephant, because when a mad elephant enters a garden, it causes devastation. Az ilyen sértéseket a megveszett elefánthoz hasonlítják, mert amikor egy veszett elefánt betör egy kertbe, mindent elpusztít. Therefore one should be extremely careful not to commit offenses at the lotus feet of a pure devotee. Rendkívül óvatosnak kell tehát lennünk, hogy ne kövessünk el sértéseket egy tiszta bakta lótuszlábai ellen. Actually, Maharaj Ambarish was not at all at fault. Valójában Ambarish Maharaj egyáltalán nem követett el hibát. Durvasa Muni unnecessarily wanted to chastise him on flimsy grounds. Durvasa Muni szükségtelenül, alaptalan ürüggyel akarta megbüntetni. Maharaj Ambarish wanted to complete the Ekadasi Parana as part of devotional service to please the Supreme Personality of Godhead, and therefore he drank a little water. Ambarish Maharaj be akarta fejezni az Ekadasi Páranát, ami része volt odaadó szolgálatának, hogy elégedetté tegye az Istenség legfelsőbb személyiségét, és ezért ivott egy kis vizet. But although Durvasa Muni was a great mystic Brahmin, he did not know what is what. Durvasa Muni azonban annak ellenére, hogy nagy misztikus brahmana volt, nem tudta kivel áll szemben. That is the difference between a pure devotee and a so-called learned scholar of Vedic knowledge. Ez a különbség egy tiszta bakta és egy védikus tudás terén művelt állítólagos bölcs között. The devotees, being always situated in the core of the Lord's heart, surely get all instructions directly from the Lord, as confirmed by the Lord himself in Bhagavad Gita, chapter 10, verse 11.
Mivel a bakták mindig az Úr szívének mélyén vannak, kétségtelen, hogy közvetlenül az Úrtól kapnak minden utasítást, ahogy maga az Úr erősíti meg a Bhagavad Gítában 10.11. Tesham evanukam partam aham agyanan jamtama nasham yatma bhavasto gyanadipena pasvata. Out of compassion for them, I dwelling in their hearts destroy with a shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. Különleges kegyemből én, aki szívükben lakozom, a tudás fénylő lámpásával szétoslatom a tudatlanságból származó sötétséget. The devotee does not do anything not sanctioned by the Supreme Personality of Godhead. A bakta nem tesz semmi olyat, amit az Istenség legfelsőbb személyisége nem hagy jóvá. As it is said, Vaishnavera kriya mudra vigeya na bujaya. Vaishnavera kriya mudra vigeya na bujaya mondják. Even the most learned or experienced person cannot understand the movements of a Vaishnava, a pure devotee. Még a legtanultabb vagy legtapasztaltabb ember sem értheti meg egy Vaishnava, egy tiszta bakta tetteit. No one therefore should criticize a pure Vaishnava. Éppen ezért senkinek sem szabad megbírálni egy tiszta Vaishnava. A Vaishnava knows his own business. Whatever he does is precisely right because he is always guided by the Supreme Personality of Godhead. Egy Vaishnava tudja a dolgát, és bármit is tesz, az teljesen helyén való, mert őt mindig az Istenség legfelsőbb személyisége vezeti. Om Gyanadhimirandasya Gyananjana Salakaya Chakshu Unmilitamena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Bangam Dangayate Garim Yat Kripa Tamaham Bande Shri Gurundina Taranam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharini Nirvishesha Shanyavadi Pasyachade Satarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gauda Bhaktivinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanshakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So, of the many places the Lord appears, in this verse is described one of the very confidential places. A sok hely közül, ahol az Úr megjelenik, ebben a versben egy nagyon bizalmas hely van leírva. Just as we are observing the appearance day of Lord Krishna, on the anniversary of the Lord's appearance in this world to display his unlimited pastimes. Mint ahogy most az Úr Krishna megjelenésének az évfordulóját ünnepeljük, azt az eseményt, hogy ő megjelent ebben a világban, hogy megnyilvánítsa a végtelen kefteléseit. There are various reasons given for the Lord's appearance. Különböző okokat adnak, hogy miért jelenik meg az Úr. In the teachings of Queen Kunti says that the Lord appears to please the pious kings. Kunti királynő az imáiban azt mondja, hogy az Úr azért jelenik meg, hogy a jámbor királyokat elégedetté tegye. He also comes to please King Yadu, manifesting in the Yadu dynasty. És azért jelenik meg a Yadu dinasztiában, hogy Yadu királyt elégedetté tegye. He also appeared to fulfill the prayers of Vasudeva and Devaki, who wanted Krishna as their son. És azért is megjelenik, hogy Vasudeva és Devaki imáit beteljesítse, akik Krishnát a fiúként akarták. He also appeared to fulfill the prayers of Lord Brahma, who understood that the earth was in a very calamitous situation. És az Úr Brahma imájára válaszolva is megjelent, hogy mert megértette, hogy a világ nagyon vészteres helyzetben van. And another one of the reasons that Queen Kunti Devi gave as a reason for the Lord's appearance was to rejuvenate the process of devotional service, of hearing, chanting, and remembering the pastimes of the Supreme Lord. És egy másik ok pedig az volt, hogy az odadó szolgálat folyamatát megújítsa az Úr kefteléseiről való hallást, éneklést és emlékezést. Therefore the Lord appears to display his unlimited pastimes, and his pastimes remain here in Scripture. The devotees come and repeat those pastimes for others to hear.
Ezért megjelenik, hogy megnyilvánítsa ezeket a kefteléseket, és ezek a keftelések rögzítve vannak a Szentírásban, amik megmaradnak, hogy a bakták hallgathassák. Another way the Lord appears is stated in the verse, Naham tishtami vaikunte yogiyam hidayeshuva tatra tishtami narada yatra gayanti madbhakta. He says, O Narada, I am not in the Vaikuntha planets, nor am I in the hearts of yogis. És egy másik versben is mondja, hogy ó Nárada, én nem vagyok a Vajgunta bolygókon, sem a jogik szívében. But I appear in that place wherever my devotees are describing my pastimes. Hanem azon a helyen jelenek meg, ahol a bakták leírják a kefteléseimet. That place, if you go there, you'll find me there. Hogyha elmész ezekre a helyekre, akkor ott meg fogsz engem találni. This is another way to invoke the appearance of the Supreme Lord. Ez egy másik dolog, ahogy a legfelsőbb úr megjelenéséről beszél. The Lord appears where the devotees are discussing his unlimited pastimes. Az úr megjelenik ott, ahol a bakták beszélnek az ő határtalan kefteléseiről. Here in this verse it is describing that the Lord is within the heart of his devotee. És ebben a versben le van írva, hogy az úr a bakta szívében van. He said not only is he within the heart of his devotee, he says, but the devotee is also in my heart. Nem csak azt mondja, hogy ő van a bakta szívében, hanem hogy a bakta is az ő szívében van. The devotee doesn't know anyone but me, and I don't know anyone but him. A bakta nem tud senki másról, csak rólam, és én nem tudok senki másról, csak rólam. Therefore we were saying this is a very confidential verse, because it's speaking about a very confidential subject of how to be in the heart of the Lord. Ezért mondjuk, hogy nagyon bizalmas vers, mert egy ilyen bizalmas témáról beszél, hogy hogyan kerülhetünk be az Úr szívébe. And what to speak of the Lord entering into the heart of his devotee. Nem is beszélve arról, hogy az Úr belép a bakta szívébe. Vishwanath Chakravarti Thakur explains that the Lord enters into the heart of his devotee, and it says just like when the bee enters into the flower, to the lotus flower at night, and at night the lotus flower closes and the bee is trapped inside the flower. Vishwanath Chakravarti Thakur úgy magyarázza, hogy úgy jelenik meg az Úr a bakta szívében, mint ahogy a méhecske belerepül a lótuszvirágba, és akkor éjszaka becsukódik a lótuszvirág, és fogjul ejti a méhecskét. But there is no disturbance for that bee who's trapped in the flower, because there's so much nectar inside that lotus flower. De ez nem zavarja a méhecskét, mert olyan sok nektár van a lótuszvirágon belül. That the bee does not mind at all being covered by the petals of the lotus. Úgyhogy nem is zavarja, hogy befedik a lótusz szírmai. In the same way, the Lord is in the heart of his devotee. És amikor az Úr a bakta szívében van, and he becomes controlled by the love of that devotee, and even forgets his own divinity. Akkor őt is irányítása alá vonja a baktának a szeretete. He becomes covered by prema, by the pure love of that devotee. Befedi a préma, a bakta tiszta szeretete. And therefore he becomes controlled. Nasadi yadu mam yogo nasankhya dhamma udava is explained in the 11th canto of the Srimad Bhagavatam. It says that sadhus bring me under their control by their pure devotional service. A Bhagavatam 11. énekében mondja ezt Krishna, hogy a száduk az irányításuk alá vonnak engem a tiszta odadó szolgálatuk. I cannot be controlled by gyan, by austerities, great sacrifices. None of these things will bring me under control. Expert study of the Vedic literatures. A gyána, vagy a lemondás, vagy a nagy áldozatok, vagy a védek tanulmányozása, egyik dolog sem fog engem az irányítás alá vonni. But I am brought under the control of my pure devotee, and therefore my devotee can control me as he likes. De a tiszta baktámnak az irányítása alá kerülök, ezért a bakta az úgy kontrollálhat engem, ahogy akar. I often think of that story Srila Prabhupada gives. It's one of my favorite stories. I always like to tell a very simple story about Prime Minister Gladstone. Volt egy ilyen történet, amit Prabhupada magyarázott mindig. Nagyon egyszerű történet, amit szeretek elmondani. Prabhupada gives very perfect analogies to help us understand transcendence. Prabhupada nagyon tökéletes párhuzamokat, analógiákat adott, hogyan érthetjük meg a transzcendenciát. Therefore, sometimes we need to see or need to hear practical analogies, because Krishna is very inconceivable to understand his pastimes. Néha gyakorlati hasonlatokra van szükség, mert Krishna nagyon felfoghatatlan, nehéz megérteni a keftelését. And Prabhupada even gives an analogy to help us understand the importance of analogies. Prabhupada még ad egy hasonlatot arra is, hogy a hasonlatoknak a fontosságát megértsük. He gives the example that just like if one watches the sun moving at night, watches the moon moving at night, it is very difficult to see the movements of the moon.
Azt mondja, hogy ha valaki éjszaka meg akarja figyelni azt, hogy hogyan mozog a hold, nagyon nehéz megfigyelni, hogy hogyan mozdul. But if one studies the movements of the moon through the branches of a tree which are close, one can see very clearly how the moon is moving. De hogyha egy fának az ágain keresztül tanulmányozza a hold mozgását, akkor nagyon könnyen láthatja. So because we have something close that we can see, it is therefore that we are able to recognize how the moon is actually moving between one branch and another branch of the tree. Mivel van valami, ami nagyon közel van, ezért fel tudjuk ismerni, ahogy a hold mozdul az fa egyik ágától a másikig. So he gives this analogy to help us understand the importance of analogies. És ezt a hasonlatot adja, hogy a hasonlatoknak a fontosságát megértsük. And he tells the story of the Prime Minister Gladstone of how he was a very important Prime Minister who had a meeting with an ambassador. Volt egy ilyen nagyon fontos miniszterelnök, aki találkozott egy nagykövettel. And at the designated time the ambassador came to have his meeting with the Prime Minister. És jött a nagykövet a meghatározott időben, hogy találkozzon vele. He introduced himself to the secretary and told him, I am Ambassador so-and-so, I have a meeting with the Prime Minister Gladstone, could you please announce my arrival? És akkor bemutatkozott, hogy én ilyen és ilyen nagykövet vagyok, és most a miniszterelnökkel kell találkoznom, és kérlek, hogy jelentsetek be. The secretary entered into the Prime Minister's office. After a short time she left the office and he said, the Prime Minister is busy right now, but he'll be with you shortly. És akkor a titkár belépett a miniszterelnök hivatalába, és elmondta neki, kis idő múlva visszajött, és mondta, hogy hát most el van foglalva a miniszterelnök, de rövidesen majd beszél vele. Please sit down and very shortly he will come and have his meeting with you. Kérlek, addig ülj le, és akkor hamarosan jön, és majd találkozik veled. So the ambassador was sitting and waiting and waiting and waiting, and the time was passing, and he began to become a little bit impatient. És ült a nagykövet, várt, elmúlt az idő, és már kicsit türelmetlen kezdett lenni. And he noticed that when the secretary had entered the Prime Minister's office, that the secretary had left the office door just a little bit open, so he decided he wanted to see what is it that's keeping the Prime Minister, that's making him so busy, it's keeping him from meeting with me. I'm an ambassador. Why is he making me wait so long? És akkor látta, hogy a titkár egy résnyire nyitva hagyta az ajtót, mikor kijött a miniszterelnök irodájából, és akkor gondolta, hogy hát belesek, hogy megnézem, mi ez a fontos dolog, ami miatt nem tud egy nagykövettel találkozni. So he went to the door and pushed it open a little bit to see what the Prime Minister was doing. És oda ment az ajtóhoz, bekukucskált, egy kicsit résnyire kinyitotta. And the Prime Minister was on the floor on his hands and knees. És a miniszterelnök négykézláb volt a földön. And he was playing with his grandson who was sitting on his back and kicking him as if he was a horse. És az unokájával játszott, aki a hátán ült, mint egy lovon, és rugdosta, úgy hajtotta. And every time his grandson would kick him, he would jump up and move just like a horse and then move quickly across the room. És amikor az unokája belerugott, akkor mindig így felágaskodott, mint egy ló, és előre ugrott. So this was more important than his meeting with the ambassador. Ez fontosabb volt neki, mint a nagykövettel találkozni. And therefore he kept the ambassador waiting until he was finished with his important business. És azért várakoztatta a nagykövetet, amíg be nem fejezte ezt a fontos What was his important tevékenységet. business? Mi volt a fontos tevékenység? He was being controlled by love. A szeretet irányította. That was his important business. Ez volt a fontos tevékenység. His grandson was able to kick him according to his desire. És az unokája úgy rugdoshatta, hogy akarta. And force him to move in various movements in very difficult ways for an old grandfather. És olyan mozgásokra késztette, ami egy öreg nagypapának nagyon nehezére esik. But that love, a binding love between the grandson and the grandfather was more important to the Prime Minister that time than to meeting with the ambassador. De ez a szeretet, ami a nagypapát és az unokát összekötötte, ez fontosabb volt a miniszterelnöknek, mint hogy a nagykövettel találkozzon. So Srila Prabhupada said, this is Krishna. Srila Prabhupada azt mondta, hogy ilyen Krishna. This is how Krishna is when it comes to being controlled by his devotees. Ilyen Krishna, amikor a baktái irányítják. Krishna loves his devotees so dearly that he enters into the core of their hearts and he becomes covered by their prema and forgets his own divinity.
Krisna annyira szereti a baktáit, hogy belép a szívükbe, és ott pedig befedi a préma, és így az irányítás alá vonja. And Krishna can be pulled this way and that way according to the desires of his devotee. És a baktának a vágya alapján lehet ide vagy oda húzni Krisnát. How does it come to the point that he enters into the heart of his devotee? És hogy jut el arra a pontra, hogy belépjen a bakta szívébe? This is also explained by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur in his commentary to these verses of Srimad Bhagavatam. És Srila Vishwanath Chakravarti Thakur ezt is elmagyarázza a Bhagavatamnak ezekhez a verseihez fűzött kommentárjában. He gives what is called a Purva Paksha. Azt mondja, hogy Purva Paksa. Purva Paksha is a conversation. He asks the questions and he creates a dialogue of questions and answers. Tehát egy ilyen párbeszédet hoz létre, kérdéseket tesz föl, és válaszokat ad rá, mint egy párbeszéd. And in his commentary to this verse as well as the famous verse that is just prior to this verse. És ebben a vershez fűzött magyarázatában, meg az előzőhöz is, ami szintén híres vers. That verse is aham bhakta paradhino yasvan tantra eva dvija sadhu birgrasta hridayo bhaktar bhakta jana priya. The Supreme Personality of Godhead said to the Brahman, I am completely under the control of my devotees. Az Istenség legfelsőbb személyiség azt mondta a Brahmanának, én teljesen a baktáim irányítása alatt vagyok. Indeed, I am not at all independent. Igazából egyáltalán nem vagyok független. Because my devotees are completely devoid of material desires, I sit only within the core of their hearts. Mert az én baktáim teljesen mentesek az anyagi vágyaktól, ezért én vagyok ott a szívükben. What to speak of my devotee, even those who are devotees of my devotee are very dear to me. Nem beszélve a baktáimról, hanem azok is, akik a baktáimnak a baktái, azok is nagyon kedvesek nekem. This is the Supreme Lord's explanation to Durvasa Muni when Durvasa Muni came before Lord Vishnu to find shelter from the Sudarshan Chakra. Ezt a magyarázatot adta a legfelsőbb úr Durvasa Muninak, amikor ő az úr Vishnuhoz jött, hogy menedékre lejjen a Sudarshan Chakrától. He said, I am not independent. I am under the control of my devotee. Azt mondta, én nem vagyok független, én a baktám irányítása alatt vagyok. Durvasa attempted to go to Lord Brahma. He went to Lord Shiva to try to find shelter from the Sudarshan Chakra. And then finally he went to Lord Vishnu. Durvász elment az úr Brahmához, úr Sivához, próbált menedékre lelni a Sudarshan Chakra elől, és végül az úr Vishnuhoz ment. Who was the person who invoked that Sudarshan Chakra? Az a személy, aki a Sudarshan Chakrát irányítja. So certainly if he invoked that Sudarshan Chakra, he could withdraw it according to his own desire. És bizonyára, hogyha megidézte, akkor vissza is tudja vonni a vágya alapján. But Krishna said, no, I can't. Krishna azt mondta, hogy nem tudom. I'm not independent. I'm dependent upon my devotee. Nem vagyok független, a baktámtól függök. So in the Purva Paksha, Vishwanath Chakravarti Thakur creates this dialogue between Durvasa Muni and the Lord. És akkor a Purva Paksában Vishwanath Chakravarti Thakur ezt a párbeszédet írja Durvasa Muni és Krishna között. And Durvasa Muni asks, how is it that you can say that you're not independent? Azt kérdezi Durvasa Muni, hogyan mondhatod azt, hogy nem vagy független? You're God. You must be independent. Te vagy Isten, neked függetlennek kell lenned. He says, no, it is my svabhava, it is my nature to place myself in a dependent role before my devotee. De az Úr azt mondja, hogy nem ez a természetem, hogy függő helyzetbe teszem magamat a baktámtól. He said, but certainly, look at me. If you see a person suffering, you must feel some compassion for that person and want to relieve him from that suffering. És akkor Durvasa Muni azt mondja, hogy de hát nézd rám, hogyha valakit látsz szenvedni, akkor bizonyára meg akarod szabadítani a szenvedéstől. And the Lord says to Durvasa Muni, he says, I don't have a heart or a mind to think about your suffering. És akkor azt mondja az Úr Durvasa Muninak, hogy nekem nincs szívem vagy elmém, hogy a te szenvedésedről gondolkodjak. I don't even belong to myself. Nem is tartozom saját magamhoz. How can I think of your suffering? Hogyan gondolkodhatom a te szenvedésedről? My heart is someplace else. It's not here. Az én szívem máshol van, nem itt. So how can I actually think? My mind is someplace else also. So how can I actually think of your suffering? Az elmém is máshol van, szóval hogyan tudnék rád gondolni? He says, and he explains the reason why he wasn't there. És elmagyarázza, hogy miért nincs ott. He says, because the devotees, they take me within the core of their hearts and they serve me so nicely within their hearts. Azt mondja, hogy a bakták a szívükbe zárnak engem, és olyan szépen szolgálnak. And because they serve me so nicely, naturally I want to reciprocate it. I want to give them something.
És azért, mert olyan szépen szolgálnak, akkor természetesen ezt akarom viszonozni, és valamit akarok adni nekik. So I ask my devotee, please, let me give you something. És megkérem a baktámat, hadd adjak neked valamit. My devotee always says, I don't want anything. A baktám mindig azt mondja, nekem nem kell semmi. And the Lord says, no, please, I insist. I want you to take something. Ask any benediction you like. I'm so pleased by this intimate, confidential service that you're doing by bringing me into the core of your heart. És azt mondja az Úr, hogy de én ragaszkodom hozzá, hogy fogadjál valamilyen áldást, mert annyira elégedett vagyok ezzel a szolgálatoddal, hogy a szívedbe zársz engem. And rendering such nice service. És ilyen szépen szolgálsz engem. The devotee says, no, I don't want anything except the opportunity to serve you. És a bakta azt mondja, én nem akarok semmit se, csak a lehetőséget, hogy szolgálhassalak. So Krishna tells Durvasa Muni, even though my devotee doesn't ask for it, still I must give him the most valuable thing in my possession. És Krisna azt mondja Durvasa Muninak, még hogyha a bakták nem is kérik, akkor is oda kell, hogy adjam a legértékesebb dolgot, amivel rendelkezem. What is the most valuable thing the Lord has in his possession? Mi az a legértékesebb dolog, amivel az Úr rendelkezik? His heart. A szíve. So he gives his heart to his devotee. Ezért a szívét odaadja a baktának. The devotee is not interested in anything else. A baktát nem érdekli semmi más. Try to offer wealth, try to offer position, power. The devotee is not interested. No, I don't want. Hogyha a baktának próbálsz felajánlani vagyont vagy pozíciót, akkor nem érdekli. Just like when Lord Chaitanya wanted to offer Kolavecha Siddha, I can make you a king. Why do you have to live like this? Mikor az Úr Chaitanya áldást akart adni Kolavecha Siddharnak, és mondta, hogy királlyá tehetlek, miért kell így élned? Anything you want, just demand me, and immediately I will give it to you. Bármit is szeretnél, csak mondd meg, és azonnal neked adom. Kolavecha Siddha was not interested. De Kolavecha Siddhart nem érdekelte. He said, no, I just simply want to be your servant, and please be my master. És azt mondta, hogy én csak a szolgád akarok lenni, te pedig legyél a mesterem. So the Lord said, look at me, Kolavecha. Because I am your servant, I'll be your master. És akkor azt mondja az Úr Kolavecsának, mivel én a szolgád vagyok, ezért leszek a mestered. The Lord is defeated by the love of his devotee. Az Urat legyőzi a bakta szeretete. Vishwanath Chakravarti Thakur explains that whenever there is competition between the Lord and the Lord is always defeated. Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy amikor az Úr és a baktája között van egy versengés, akkor az Úr mindig legyőzetik. He gives the example in his commentary to the pastime of Mother Jasoda when she was attempting to bind Krishna. Azt a példát adja, amikor kommentálja Jasoda mama keftelését, amikor meg akarta kötözni Krishna. Mother Jasoda, she wanted to punish her child for his mischievous activities, as we know, as Damodar Lila. Jasoda mama meg akarta büntetni a fiát azért, mert rendetlenkedett, ahogy tudjuk a Damodar Lilából. But Krishna didn't want to be bound because he wanted to continue to play with his friends and he wanted to continue to steal yogurt. Krishna nem akarta, hogy megkötözzék, mert tovább akart játszani a barátaival, és tovább akarta lopni a joghurtot. So because Krishna had this desire, then what manifested, he has two potencies of the Lord manifested in his body called the Vibhuti Shakti and the Satya Sankalpa Shakti. És azért, mert a Krishnának volt ez a vágya, ezért két potencia megnyilvánult a testében, a Vibhuti Shakti és a Satya Sankalpa Shakti. The Vibhuti Shakti is the opulences of the Supreme Lord. A Vibhuti Shakti az a legfelsőbb Úrnak a fensége. And the Satya Sankalpa Shakti is that potency which fulfills each and every desire of the Supreme Lord. A Satya Sankalpa Shakti az pedig az a potencia, amelyik az Úrnak minden vágyát beteljesíti. So Mother Jasoda, she wanted to bind up Krishna to the grinding mortar and punish him for his mischievous behavior. És Jasoda mama oda akarta kötözni Krishnát az őrlő mozsárhoz, azért, mert rosszul viselkedett. But when she tried to do it, these two potencies manifested within the body of the Lord. De amikor ezt megpróbálta megcsinálni, akkor ez a két potencia megnyilvánult az Úr testében. The Vibhuti Shakti potency manifested because no matter how much rope Mother Jasoda tied, the rope was always short by the length of two fingers. A Vibhuti Shakti úgy nyilvánult meg, hogy bármennyi kötelet is kötött össze, mindig két ujjnyi hiányzott. This was an inconceivable potency of the Lord, and therefore it's called his Vibhuti Shakti. Ez az Úrnak a felfoghatatlan energiája, ezért nevezik Vibhuti Shaktinak. Mother Jasoda took so many ropes from the house, and she was tying them to each other, and still she could not bind the waist of her son.
Jasodama olyan sok kötelet hozott, és mi egymáshoz kötötte, és mégsem tudta átkötni a fiának a And the derekát. Satya Sankalpa Shakti was that potency because Krishna wanted to play with his friends. És a Satya Sankalpa Shakti, az pedig az a potencia volt, hogy Krishna akart játszani a barátaival. But Mother Jasoda was very determined. De Jasodama nagyon határozott volt. She wanted to bind up her young mischievous son. Meg akarta kötözni a fiatal, csintalan fiát. And therefore when she finished with all the ropes that she had in the house and still wasn't able to bind them, she said to all the other cowherd women, you go bring all the ropes in the village. I want to find out the extent of my son's waist. És ezért, amikor az összes kötél elfogyott a házból, akkor elküldte a tehénpásztorokat, hogy a faluból hozzák el az összes kötelet, hogy azt mondta, hogy meg akarom tudni, hogy mekkora az én fiamnak a dereka. They were saying, Jasoda, what are you doing? Can't you see it is by the good fortune? You've tried already so hard to bind your son. It is his good fortune not to be bound today. Why don't you just forget about it and let him? És akkor azt mondták neki, hogy hát de nem látod, már olyan nagy erőfeszítést tettél, és még mindig nem sikerült, úgyhogy a fiadnak ez a jó szerencséje van ma, hogy nem tudod megkötözni. But Jasoda said, no, I want to find out the extent of my son's waist. Please bring me all the ropes in the village and let me try to bind him. De Jasoda azt mondta, hogy nem hozzátok el az összes kötelet, mert ki akarom deríteni, hogy mekkora a fiamnak a dereka. And she began working very, very hard to bind her son, and perspiration was manifesting all over her body in her attempts to bind Krishna. És nagyon keményen dolgozott, hogy próbálta megkötni a fiát, és még bele is izzadt. The word that Vishwanath Chakravarti Thakur gives is the word parishrama. Ezt a parishrama szót használja Vishwanath Chakravarti Thakur. Parishrama means hard labor. Azt jelenti, hogy keményen dolgozni. Mother Jasoda was engaged in very hard labor trying to bind her son. Jasoda mama nagyon keményen dolgozott, hogy próbálta a fiát And it is megkötni. in this commentary where Vishwanath Chakravarti Thakur says that wherever we see competition between the devotee and the Lord, the devotee's desire will always prevail. És akkor ebben a kommentárban mondja azt, hogy amikor van egy verseny a bakta és az úr között, akkor mindig a bakta vágya érvényesül. Why? Because Krishna's heart melts like butter. Miért? Mert Krisnának a szíve megolvad, mint a vaj. It melts like butter because he sees how much intent the devotee is in wanting to do something that is pleasing to the Lord. Azért megolvad a szíve, mert látja, hogy meddig hajlandó elmenni a bakta, hogy elégedetté tegye az urat. Therefore there is the parishrama, the hard labor of the devotee, and there is the kripa shakti, the mercy potency of the Supreme Lord. Ott van az úrnak vagy a baktának a nagy erőfeszítése, és az úrnak a kegy saktia. When he sees the devotee laboring hard, trying to manifest his own will in service to the Lord's mercy potency that takes over and melts. És amikor látja, hogy milyen erősen próbálkozik a bakta, hogy elégedetté tegye, akkor a kegy potenciája megnyilvánul. And he also explains that the bhakta nishta, that is the determination of the devotee, and the svanishta, which is the Lord's own nishta, his own conviction. Azt mondja, hogy a baktanista, a baktának az eltökéltsége, és a svanista az úrnak a saját. We know nishta means firm conviction. Tudjuk, hogy a nista azt jelenti, hogy szilárd meggyőződés. The bhakta nishta is the firm conviction that I want to do this. This is my desire to do this for the Lord. És a baktanista azt jelenti, hogy az baktának a vágya, hogy ezt szeretné megcsinálni az úrnak. And what is Krishna's svanishta? És mi Krisnának a svanistája? Krishna's svanishta is bhakta vatsalya. A svanistája az a bhakta vatsalya. It's the quality of the Lord which is described by Vishwanath Chakravarti Thakur to be like the all powerful king which defeats all the other qualities of the Supreme Lord and reconciles all contradictions in his behavior. Ez az úrnak a tulajdonsága, hogy minden ellentmondást ez ugye felold az ő természetében. That is Krishna's svanishta, his conviction that he'll always allow himself to be controlled by the love of his devotee. Hogy mindig megengedi azt, hogy a bakta kontrollálja a szeretetével. Once in one lecture, Prabhupada was explaining, he says, Krishna is not controlled by his devotees. Egyszer egy leckében Prabhupada magyarázta, hogy Krisnát nem kontrollálják a bakták. Devotees were trying to understand what is Prabhupada saying. Krishna is not controlled by his devotees.
És a bakták próbálták megérteni, hogy ez mit jelent, hogy Krisnát nem kontrollálják a bakták. Prabhupada clarified, Krishna is controlled by the love of his devotees. És akkor Prabhupada pontosított, hogy a baktának a szeretete kontrollálja Krisnát. When the devotee has love, then that controls the Lord. That is what the Lord sees. Amikor a baktának van szeretete, akkor ez irányítja az Urat, mert az Úr ezt nézi. As Prahlad Maharaj describes in his prayers to his friends, he says, you cannot please the Supreme Personality of Godhead if you become an expert Brahmin or advanced in etiquette or vast learning. A Prahlad Maharaj ezt mondja az imáiban, hogy nem tudod elégedetté tenni az Urat, hogyha szakértő brámana leszel, vagy jártas leszel az etikettben, vagy nagyon tanult. Nor by austerities. És lemondásokkal sem. Or vows. Vagy fogadalmakkal. Great sacrifices or chastity. Nagy áldozatokkal, vagy nagyon hűségesnek lenni. None of these things can bring the Lord under one's control. Egyik dolog sem tudja az Urat az irányítás alá vonni. The Lord is pleased when one has unflinching, unalloyed devotional service to Him. Az Urat azt teszi elégedetté, hogyha vegyítetlen és megszakítatlan odaadásunk van felé. Without sincere devotional service, everything else is simply a show. Az őszinte odaadó szolgálat nélkül minden más az csak egy képmutatás. Prahlad Maharaj describes that it is a show. It's just simply a display for somebody else's recognition. Csak egy ilyen bemutató azért, hogy mástól elismerést kapjunk. Because Krishna doesn't look. Mert Krishna nem nézi. Krishna looks only at one's unflinching, unalloyed desire to please Him. Krishna csak ezt az egy vegyítetlen vágyat nézi, hogy őt elégedetté tegye. If you want to get Krishna's attention, simply waving one's hands, look at me, won't work. Hogyha meg akarod kapni Krishna figyelmét, akkor nem elég, hogy a kezedet lóbálod, és azt mondod, hogy nézd rám. If you want to get Krishna's attention, it's not going to be by wealth, nor by great sacrifices. Hogyha Krishna figyelmét meg akarod kapni, akkor ezt nem lehet nagy vagyonnal vagy áldozatokkal elérni. Krishna's mind is someplace else. Krishnának valahol máshol van az elméje. Just like Durvasa Muni was saying, please look at me, I'm suffering. Mint ahogy Durvasa Muni mondta, hogy kérlek, nézd rám, szenvedek. And Krishna said, I'm someplace else, I'm not here, I don't see anything. Krishna azt mondta, hogy én máshol vagyok, én nem vagyok itt, nem látlak. As much as he was trying to get the Lord's attention, he could not get his attention. He told them where he had to go. És bármennyire próbálta megkapni az Úr figyelmét, nem tudta megkapni. If you want my attention, you have to go to someone who has my attention. Hogyha meg akarod kapni a figyelmemet, akkor menj valakihez, aki már megkapta a figyelmemet. You have to go to someone who has captured me within his heart. Valakihez, aki a szívébe zárt engem. Therefore, the Lord says, what to speak of my devotee, those who are devotees of my devotees are also very dear to me. És azért mondja az Úr, hogy nem beszélve az én baktámról, azok, akik a baktámnak a baktái, ők is nagyon kedvesek nekem. Krishna says, I'm not independent. Krishna azt mondja, hogy nem vagyok független. I am dependent upon my devotee. A baktámtól függök. If my devotee forgives, then I can forgive. Hogyha a baktám megbocsát, akkor én is meg tudok bocsájtani. Just like one time we know that the Supreme Lord, he is equal to everyone, but sometimes he manifests a different display of character, of such as indifference or enmity or friendship. Tudjuk, hogy az Úr mindenkivel egyenlő, de néha különböző hangulatokat nyilvánít meg. He says in Bhagavad Gita, samaham bhuteshu name dveshosti na priyaha. He says, I am not envious of anyone, I am equal to everyone. A Bhagavad Gita-ban azt mondja, hogy nem vagyok irigy senkire, mindenkivel szemben egyenlő vagyok. Whoever renders a little service to me is a friend to me, and I am a friend to them. De hogyha valaki odaad a szolgálatot végez nekem, akkor annak a barátjává válok, és ő meg az én barátom. So the beginning part of this verse, Krishna is actually describing himself as the super soul who's equal to all living beings. A vers első részében a felső lélekként írja le magát, mint aki minden élő lényel szemben egyenlő. But still Krishna becomes somebody's friend. De mégis Krishna valakinek a barátjává válik. Why does he become somebody's friend? És miért válik valakinek a barátjává? Because as they surrender unto me, I reward them accordingly. Mert ahogy meghódolnak nekem, azt szerint jutalmazom őket. Everyone is following my path in all respects, O son of Prita. Ó, Prita fia, mindenki az én utamat követi minden tekintetben. Krishna is equal to everyone, but when a devotee actually wants to be Krishna's friend, then Krishna will become his friend. Krishna mindenkivel egyenlő, de hogyha a bakta az ő
barátjává akar válni, akkor ő is a bakta barátja. And just like when Duryodhana tried to invite Krishna to his house, he wanted to bribe him and give him some food. Mikor Duryodhana meghívta Krisnát a házába, meg akarta vesztegetni, ételt adni neki. Krishna refused to go. No, I will not go. You are my enemy because you're the enemy of my devotees. És Krishna azt mondta, hogy nem megyek, mert az ellenségem vagy, mert a baktáim ellensége vagy. Krishna has no enemies. Krishnának nincsenek Who could ellenségei. be Krishna's energy? Ki lehetne Krishnának az ellensége? But bhakti is so powerful, it controls the Lord. De a bhakti az olyan erős, hogy kontrollálja az Urat. And the Lord said to Duryodhana, because you're the enemy of my devotees, therefore you're my enemy. Azért mondta Duryodhannak, hogy mivel a baktáim ellensége vagy, ezért az én ellenségem is vagy. And in the same way, the Lord became indifferent to Durvasa Muni. És ugyanígy semlegessé vált Durvasa Muni felé. He's equal to everyone, but he was indifferent to Durvasa Muni. Mindenkivel egyenlő, de Durvasa Munival szemben semleges volt. What can I do? Mit tehetek? Somebody throws up their hands and say, look, what can I do? I can't do anything. Fölemeli a kezét. Hát mit tehetnék én? We think that person's indifferent. He doesn't care. Azt gondoljuk, hogy közömbös, nem érdekli egyáltalán. So Krishna appeared to be very indifferent to Durvasa Muni. Krishna is nagyon közömbösnek tűnt Durvasa Muni felé. But why did he manifest that? De miért nyilvánította ezt meg? Because he was controlled by the love of his devotee. Mert a baktájának a szeretete uralta. Such is the power of devotional service. Ez az odaadó szolgálat ereje. And when we hear these pastimes of the Lord with his devotees, it awakens faith within our hearts. És amikor halljuk az Úrnak ezeket a kefteléseit a baktákkal, akkor ez felébreszti a hitet a szívünkben. This is the way to conquer the Lord. Így lehet legyőzni az Urat. Just as it's described in the Srimad Bhagavatam in the 10th canto. Jnane prayasam utapasya tamat. Oh, what's the verse? Maharaj, help me. He says that my Sanskrit, I'm forgetting as I'm getting older. He says that even those who remain situated in their social position, azt mondja, hogy még azok is, akik megmaradnak a saját társadalmi helyzetükben, if they dedicate their minds, their bodies and words in hearing my transcendental pastimes, az elméjüket, a testüket és a szavaikat, hogyha nekem szentelik a transzcendentális kefteléseim hallgatását. Dedicating themselves to these transcendental narrations which are vibrated by you personally and by your pure devotees, amiket te személyesen és a te tiszta baktáid mondanak el, they can certainly conquer you, although you are unconquerable by anyone within the three worlds. Bizonyára le tudnak győzni téged, bár senki más nem tud téged legyőzni a három világban. This is how to conquer the Lord. Így lehet legyőzni az Urat. One conquers the Lord by lending his ears to hearing the transcendental narrations of the Lord. Úgy győzzük le az Urat, hogyha a fülünket arra használjuk, hogy a róla szóló transzcendentális elbeszéléseket hallgassuk. És a nyelvünket pedig arra használjuk, hogy dicsőítsük a kefteléseit. And therefore the Lord says, Naham tishtami vaikunte yoginam hridayeshuva tatar tishtami narda yatra gayanti madbhakta. I'm not in the Vaikuntha planets, I'm not in the heart of yogis. Ezért mondja az Úr, hogy nem vagyok a Vaikuntha bolygókon, és a jogik szívében sem. But I am in that place wherever my devotees are discussing my pastimes. Hanem azon a helyen vagyok, ahol az én baktáim a kefteléseimről beszélnek. So this is another way that the Lord appears on Sri Krishna Janmastami, is by discussing his transcendental leelas, his pastimes. Ez egy másik mód, ahogy az Úr megjelenik, és ezen a Sri Krishna Janmastami beszélhetünk az Úr kefteléseiről. And when the devotee hears these pastimes with strong faith within the heart, és amikor a bakta erős hittel hallgatja ezeket a kefteléseket. As explained, Jata Shato Madkatasu Nirvana Samakamashu. Having awakened faith in hearing my transcendental pastimes. Hogyha felébredt a hitünk abban, hogy az Úr transzcendentális kefteléseit hallgassuk. Being disgusted with all material activities. És nem érdekelnek már az anyagi tettek. Knowing that all sense enjoyment leads to suffering. Tudva, hogy minden érzéki élvezet szenvedést szül. But still not being able to completely give it up. De még mindig nem vagyunk képesek teljesen feladni. My devotee should continue to worship me with love, faith and conviction and remain happy. A baktának szeretettel, hittel és meggyőződéssel kell tovább szolgálnia engem, és boldognak kell lennie. Because even though my devotee may sometimes engage in sense gratification, he knows that it leads to suffering. Mert bár a baktám néha érzékelítésbe foglalja le magát, de tudja, hogy a szenvedéshez vezet. And he will sincerely repent for his activities.
és őszintén meg fogja bánni a tetteit. Srila Bhaktivinoda Thakur describes that this is the characteristic of a devotee, that he has faith in hearing the pastimes of the Lord. Srila Bhaktivinoda Thakur leírja azt, hogy egy baktának ez a tulajdonsága, hogy van hite az Úr kefteléseinek a hallásában. He places his firm faith in hearing these pastimes, and he knows that actually even though these devotees are receiving the mercy of the Lord, I can also become a recipient of the Lord's mercy. És ezért a hitét a keftelések hallásába helyezi, és tudja, hogy ahogy ezek a bakták megkapták az Úr kegyét, én is megkaphatom. This was described, as we know, by Srila Sanatana Goswami in his Brihad Bhagavatamrita, when Narada Muni was looking who was the greatest recipient of the Lord's mercy. Mikor a Brihad Bhagavatamritában Narada Muni kereste, hogy ki az, aki a legnagyobb mértékben megkapta az Úr kegyét. And we know Narada's whole journey, that from the Brahman to the king to Indra to Brahma to Hanuman to Prahlad. És akkor Narada így végigutazik a Brahmanától a királyig, és akkor Brahmáig, és Hanumánig, Prahládig. Then he went to Dwarka, then he went to Uddhava. Bárakába, utána Udavához megy. And then while they were discussing the nature of the Lord's mercy, with Uddhava, they began to describe who the greatest recipients of the Lord's mercy, the devotees of Vrindavan. És miközben Udavával beszélnek az Úr kegyének a természetéről, akkor elkezdik leírni, hogy a Vrindavan lakói kapták meg a legjobban. When the Lord heard legjobban. these discussions outside of his room in the palace of Dwarka, he was crying, he was filling his pillow with tears of love, missing his devotees. És amikor az Úr hallotta ezeket az elbeszéléseket, akkor őnek is patakzottak a könnyei. And he couldn't even get up, he couldn't get out of bed. Normally he is out of bed doing all his duties, but that particular morning he couldn't get out of bed. He was simply crying, pulled the blankets over his head and was crying. Azon a reggelen nem is tudott fölkelni, általában fölkel és végzi a kötelességeit, de csak fejére húzta a paplant, és úgy sírt az ágyában. And outside there was a discussion that was taking place between Uddhava and Narada was inquiring, and present were Rukmini, Satyabhama, Rohini, and they were all discussing about the poor devotees in Vrindavan who were suffering so much because of their feelings of separation from the Lord. És kint pedig a bakták Nárada és Uddhava és Rohini, Satyabhama mind arról beszéltek, hogy szegény bridgebászik mennyire szenvednek a Krisnától való elkülönülésben. And finally the Lord came out of his room and he said, and he began to inquire about this discussion that was going on, and saying that my heart must be hard as a diamond because I've been neglecting these devotees in Braj. És utána végül kijött az Úr, és akkor kérdezte, hogy miről beszélnek, és akkor mondta, hogy bizonyára a szívem az olyan kemény, mint egy gyémánt, mert így elhanyagoltam a vrajai baktákat. He asked Uddhava, what should I do? És megkérdezte Uddhavát, mit tegyek? And then when he asked Uddhava, he was indicating that he actually wanted to go to Vrindavan, but Uddhava was thinking, but no, actually Krishna is asking me, but actually he has some other purpose, some intention for asking me. If he wanted to go, he would just say himself that he wants to go. És arra utalt, hogy el akarna menni Vrindavanba, de Uddhava azt gondolta, hogy ha el akarna menni, akkor csak elmondaná, hogy akar menni, de miért kérdez engem? But then actually what happened is when the Lord was thinking about all the suffering of the devotees were undergoing in Vrindavan, he embraced Lord Balaram and they both began to cry and they fell down unconscious on the ground. És utána az történt, hogy amikor erről beszéltek, akkor Krishna átölelte Balaramot, és mind a ketten elvesztették az eszméletüket, a földre zuhanztak. And everyone who saw this, they began to cry to see Krishna and Balaram lying on the ground crying in an unconscious state. És mindenki, aki ezt látta, nem tudták, hogy mi történt, hogy Krishna és Balaram ott fekszik a földön, és eszméletlenül vannak. The word quickly spread and everyone started to come. They wanted to see what was happening. Some inauspicious omen was in the air. És mindenki akart jönni, elterjedt a dolog, hogy valami kedvezőtlen ómen van a levegőben. Lord Brahma, he also came. Az Úr Brahma is jött. And when he saw what was going on with his father, he began to cry also. He was so much affected by the circumstance. Amikor ő látta, hogy mi történik az apjával, ő is elkezdett sírni, annyira hatott rá ez a helyzet. But he realized he had to do something. De megértette, hogy valamit tenni kell. So he indicated to Garuda, trying to get Garuda's attention, but Garuda was crying also. És próbált jelezni Garudának, hogy felhívja a figyelmét, de ő is sírt. And what did he want to do?
Mit akart? He decided that he wanted to take Krishna and Balaram and bring them to Nava Vrindavan. És akkor úgy döntött, hogy Nava Vrindavanba viszi Krisnát és Balarámot. It was that place that was constructed by Vishvakarma, which was a replica of Vrindavan. Ezt a helyet Vishvakarma hozta létre, és ez Vrindavannak volt a hasonlása. So he indicated to Garuda to take Krishna and Balaram and to put him put them on his back and fly them to this place. És Garudának jelzett, hogy tegye a hátára Krisnát és Balarámot, és vigye őket erre a helyre. And when everyone they also wanted to participate, but not everyone was allowed to go. Mindenki részt akart venni, de nem mindenkinek engedték, hogy But menjen. everybody wanted to go and see this. They wanted to see Krishna in Vrindavan. Mindenki akarta látni Krisnát Vrindavanban. So Uddhava allowed them to go and told them to hide behind the trees. És Uddhava megengedte, hogy elmenjenek, és rejtőzzenek el a fák mögött. And Garuda, he placed Krishna and Balaram on the ground, and Balaram began to understand what was happening, and he came to external consciousness. És Uddhava elkezdte magyarázni Balarámnak, hogy mi történt, akkor ő így visszatért a külső tudatára. And he wiped off his brother. He saw his brother still unconscious. He wiped off all the dust from his body. And then he put a flute and he put some earrings, some garlands on his ears, and he put a peacock feather in his head. És akkor utána látta, hogy a bátyám, az öccse még mindig öntudatlanul fekszik, és így letörölte róla a port, és egy pávatollat tett a nyakába, vagy a fejére, egy fuvolát adott neki. And he began shaking. Krishna said, "Wake up, my dear brother, wake up. It's time to take the cows out to the pasturing ground." És akkor elkezdte rázni a Krisnát, hogy kérlek, ébredj fel testvérem, mert ideje a tejeneket kivinni legelni. And then Krishna came to external consciousness because he had been crying and lost consciousness. And he looked around, and in this place there were all replicas of devotees of Vrindavan. És amikor Krishna visszanyerte a külső tudatát, akkor körülnézett, és mindenhol ott voltak a vrindavani baktáknak a hasonlásai. Vishvakarma was able to create a perfect Vrindavan, but he couldn't create duplicates of Nanda, Jasoda, Radharani, the cowherd boys and cowherd girls. So there was just simply replica images of them there. És Vishvakarmát tökéletesen meg tudta teremteni Vrindavan, de nem tudta Nandának és Jasodának és a többieknek a hasonlását elkészíteni, ezért csak képek voltak róluk. Krishna opened his eyes and first he sees Mother Jasoda and he bowed down, he offers his obeisances to his mother. Krishna kinyitja a szemét, meglátja Jasoda mamát, és leborul felajánlja a hódolatát. And then he saw Nanda Maharaj. Utána látja Nanda Maharajot. And then he began to tell them, he said, "Oh, I was having a very wonderful dream. I was a prince, and I was a king, and I was in this very wonderful palace, this beautiful place." És utána kezdi magyarázni nekik, hogy hát nagyon szép álmom volt, hogy én egy nagy herceg voltam, és egy nagy palotában laktam. But I can't discuss it with you now. Now it's not the right time to discuss this dream that I was having. De most nem tudom megbeszélni veletek ezt az álmot, mert ez most nem a jó idő. Krishna was being controlled by their love. A szeretetük irányította Krisnát. He was so bewildered that he thought that Mother Jasoda was standing there. Annyira megzavarta, hogy azt hitte, hogy Jasoda mama tényleg ott He áll. saw Nanda Maharaj standing there. Nanda Maharajot is látta ott. And Balaram, he was telling Krishna, now it's time to go out to the pasturing grounds. Now all the cowherd boyfriends, all the cowherd boys are going, they're taking the cows down to the Jamuna, now let us go. És akkor Balaram mondta neki, hogy most az összes tehénpásztor fiú megy a Yamunához, viszi a teheneket, és menjünk mi is. So Krishna and Balaram, they started to walk towards the Yamuna River. Then Balaram left, and Krishna, he saw Radharani standing there and said, "Why are you standing there, not looking and not moving at all?" És akkor elindultak a Yamuna folyó felé, és Balaram elment, és Krishna meg ott látta, hogy ott áll Radharani, és kérdezte, hogy te miért állsz ott, és miért nem mozdulsz meg. It was just a replica image of Radharani. Ez csak egy másolata volt Radharaninak. Krishna was thinking she must have known what I was dreaming about, and therefore she's angry with me. De Krishna azt gondolta, hogy biztos tudta, hogy miről álmodtam, és ezért most meg van sértődve rám. But Krishna took some flower petals and he threw them towards Radharani, and then he embraced her and he looked around to see if anyone was around, and he kissed her on the cheek. És akkor Krishna virágszirmokat dobott Radharani felé, és átölelte, körülnézett, hogy nem látja el senki, és akkor arcon csókolta. Then he continued along with the cowherd
boys and the cows towards the river Yamuna. When he came to the river Yamuna, he saw this big ocean. És akkor ment tovább a tehénpásztor fiúkkal a Yamuna folyó felé, és amikor odaért, látta, hogy egy nagy óceán van. And he looked behind him, he saw this huge city, and he said, "What is this? This is not the Yamuna." És akkor a tenger másik partjára nézett, és ott volt egy nagy város, és kérdezte, ez meg micsoda, ez nem a Yamuna. And he asked himself, "Where am I? És megkérdezte, hol vagyok? Who am I?" Ki vagyok? He's so bewildered. He didn't know where he was and who he was. Annyira megzavarodott, hogy nem tudta, hogy hol van, és egy And then kicsoda. Balaram reminded him, he said, "No, don't you remember why you appeared in this world? You came here. Your devotees are in trouble. You came here to conquer the demons and to fight and to protect your devotees." És akkor Balaram emlékeztette, hogy hát te azért jelentél meg ebben a világban, hogy legyőzd a démonokat, és megvédd a baktákat, és harcolj. And then Krishna remembered everything about his purpose for his descent, and then Balaram and Garuda realized that now they could return and go back to Dwarka. És akkor rájött, hogy mi az egész helyzet, és hogy hol van, és akkor Balaram és Garuda akkor rájöttek, hogy vissza tudják vinni Dvárakába. And all this time, Narada Muni, he was staying up in the sky, sitting in a yogic position. He didn't want to get too close because he felt guilty that he was the person who caused this whole thing to happen in the first place. És Narada Muni pedig fenn az égen ült jogaülésben, azért, mert nem mert túl közel jönni, mert bűnös vagy vétkesnek érezte magát, hogy ő idézte ezt mind elő. He was feeling responsible that he had awakened all these emotions in the Lord by discussing these topics about Vrindavan, and therefore he was feeling guilty, and he didn't want the Lord to see him. Úgy érezte, hogy ő ébresztette fel mindezeket az érzelmeket az Úrban, azáltal, hogy a vrindavani keftelésekről beszélt, és nem akarta, hogy az Úr lássa. So they all returned back to Dwarka, into the palace, and Narada Muni, he was standing by the doorway. Mind visszatértek Dvárakába, palotába, és Narada Muni ott állt az ajtó mellett. And Krishna invited Narada, "Please come in." És Krishna behívta Náradát, hogy kérlek, gyere be. The Lord was just began to describe, he says, "Do not feel at all guilty for what you have done." És azt mondta Náradának, hogy ne érezd magad hibásnak azért, amit tettél. Don't you know that when a person is feeling separation from his beloved, that if anybody reminds him about his beloved, he is the most dear person to him? Nem tudod azt, hogyha valaki elkülönülést érez attól, akit szeret, és hogyha valaki emlékezteti arra, akit szeret, akkor az a legkedvesebb neki. Don't you know that is the greatest service that you can possibly render to somebody, is to remind them about a person that he is feeling separation from? Nem tudod, hogy ez az a legnagyobb szolgálat, amit tehetsz, hogy emlékeztetsz valakit arra a személyre, akitől elkülönülést érez. You have performed such a wonderful service to me. He says, "I want to give you some benediction." Olyan csodálatos szolgálatot végeztél nekem, hogy valami áldást szeretnék adni. And he begged him, "Please let me give you some benediction, because what you have done for me is so dear to my heart. You've reminded me about all my devotees who love me so much." Kérlek, hadd adjak neked valami áldást, mert emlékeztettél engem mindazokra a baktákra, akiket annyira szeretek. And he asked for the benediction. He says, I pray that you give me the benediction, that the nature of your devotional service is such that the devotee will never feel he has enough of your mercy. És Nárada azt az áldást kérte, hogy a te odaadott szolgálatodnak a természete olyan legyen, hogy a bakta soha ne érezze azt, hogy eleget kapott a kegyedből. That a devotee will never feel that he has enough love for you. Hogy a bakta soha ne érezze, hogy elég szeretete van irántad. And the devotee will never feel that he's doing enough devotional service to please you. És hogy a bakta soha ne érezze azt, hogy elég odaadott szolgálatot végez, hogy elégedetté tud téged tenni. The Lord said to Narada, what are you asking for such a benediction like this for? És akkor az Úr mondta, hogy Nárada, milyen áldást kérsz most tőlem? You're asking for something that already is. That is the nature of devotional service. Olyan dolgot kérsz, ami már így van. Ez az odaadott szolgálat természete. So why are you asking for such benediction which already exists? Ask for some better benediction than this, please. Miért kérsz olyan dolgot, ami már létezik? Inkább valami jobb áldást kérjél. So Narada, he said, I simply ask for the benediction that wherever I go, I can simply chant your glories. És akkor Nárada azt mondta, hogy csak azt az áldást kérem, hogy bárhova is megyek, hadd énekeljem a dicsőségedet. And I ask for the benediction that anyone who comes in contact hearing your transcendental pastimes, either by hearing, by reciting, or by touching, that he will be blessed with pure devotional service to your lotus feet.
És hogy bárki, aki kapcsolatba kerül a te kefteléseinek az elbeszélésével, azáltal, hogy hallja, vagy látja, vagy megérinti, akkor ő megkapja a tiszta adó szolgálatot. This is the only benediction that I ask from you, please. Ez az egy áldás van, amit szeretnék megkapni. The Lord said, let it be. És akkor az Úr azt mondta, hogy legyen úgy. And he granted Narada Muni that benediction. És ezt az áldást adta Nárada Muninak. Therefore, anyone who comes in contact with these pastimes of the Lord by the desire of Narada Muni, Ezért bárki, aki Nárada Muni vágya alapján kapcsolatba kerül ezekkel a keftelésekkel. Narada Muni, who controls the Lord by his love, he already gave that benediction. Nárada Muni, aki a szeretetével Receive that benediction. irányítja az Urat, ő ma megkapta ezt az áldást. Whether by hearing, by speaking, by coming in contact in any way with these pastimes of the Lord, one will achieve pure devotional service to the lotus feet of the divine couple, Shri Radha Shyama Sundar. Hogyha halljuk, vagy beszélünk róla, vagy bármilyen módon kapcsolatba kerülünk az Úr kefteléseivel, akkor megkapjuk a tiszta szeretetet Sési Rád és Jam iránt. This is Krishna's mercy. Ez Krisna kegye. His mercy is manifested in hearing and discussing the pastimes of the Supreme Lord. Az ő kegye megnyilvánul ebben a formában, ahogy beszélünk, hallunk az Úr kefteléseiről. So the Lord is very, very kind to his pure devotee. Az Úr nagyon-nagyon kegyes a tiszta baktájához. And he very kindly appears in this way as described in this verse. És nagyon kegyesen megjelenik ezen a módon, ahogy ez a vers leírja. He says that the pure devotee is always within the core of my heart. Azt mondja, hogy a tiszta bakta mindig a szívem mélyén van. I am always in the heart of the pure devotee. Én mindig a tiszta bakta szívében vagyok. My devotees do not know anything else but me, and I do not know anyone else but them. A bakták nem tudnak semmi mást, csak engem, és én nem tudok semmi más, csak őt. Thank you very much. Hare Krishna. Maharaj? No, I think I said enough. Huh? But by the dust of the lotus feet of my pure devotee, I desire to purify the entire material world which is situated within me. You explain, Maharaj. Krishna is always following behind you. There is a verse in the 11th canto of the Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam 11. énekében van egy vers. Krishna says, by the dust of the lotus feet of my pure devotee, I desire to purify the entire material world which is situated within me. Krishna azt mondja, hogy a tiszta baktám lótuszláváról származó por által szeretné megtisztítani az egész anyagi világot, ami bennem helyezkedik el. And thus I always follow in the footsteps of my devotees. És ezért mindig az én lábaimnak, baktáimnak a lábnyomát követem. Who are always wrapped in thoughts of me. Akik mindig el vannak merülve rólam szóló gondolatokban. Who are peaceful. Akik békések. Who are equally disposed towards everyone. És mindenkivel szemben egyenlőek. Krishna is saying that my devotee is so dear to me that I follow in his footsteps to take his dust. Krishna azt mondja, hogy a bakta olyan kedves nekem, hogy az ő lábnyomait követem, hogy a port megkaphassam a lábára. And he also explains his method for purifying this world. És mondja, hogy ezzel akarja megtisztítani a világot. He's so kind that he sends his devotees to come and to walk all over this planet and to preach the glories of the Supreme Personality of Godhead. Olyan kedves, hogy elküldi a baktáit, hogy sétáljanak ezen a földön, és prédikálják az Istenség legfelsőbb személyisége dicsőségét. Krishna says this is his arrangement for purifying this material world. Azt mondja, hogy ez az elrendezése, hogy ezt az anyagi világot megtisztítsa. Sometimes Krishna comes himself, but many other times Krishna sends his devotees to come and to speak on his behalf. Néha Krishna saját maga jön, de sokszor máskor a baktáit küldi el, hogy az ő nevében beszéljenek. Wherever the devotee is rendering pure devotional service, the Lord always follows behind. Hogyha a bakta tiszta odadó szolgálatot végez, akkor az Úr mindig őt követi. Usually we think that the king, he is in the front and everybody else is in the back. Általában azt gondoljuk, hogy a király van elől, és mindenki más mögötte van. That is Maya's position, Prabhupada says, that Maya she always stands behind the Lord. Ez Májának a helyzete. Prabhupád mondja, hogy Mája mindig az Úr mögött áll. Was that Valajamanasya Yasya? That Krishna says that Maya, she always stands behind and she manifests herself in the people who are always speaking nonsense.
Azt mondja Srila Prabhupád, hogy Mája mindig Krishna mögött áll, és amikor megnyilvánítja magát, akkor az emberek ostobaságokat beszélnek. But Krishna Surya Sam Maya Haya Andakaha Yahan Krishna Taha Maya Mayada Adhikara. Krishna is like sunshine and Maya is like the darkness. Wherever there is sunshine, there cannot be darkness. De Krishna olyan, mint a napsütés, és Mája pedig olyan, mint a sötétség, és ahol van napsütés, ott nem lehet sötétség. Similarly, wherever there is Krishna, there can be no Maya. Bárhol is van Krishna, ott nem lehet Mája. So Krishna always stands in front and his potencies, they stand behind. Krishna mindig elő van, és a potenciája pedig mögötte van. But here in this verse, he's saying, no, my devotee is in front. De itt azt mondja ebben a versben, hogy a baktám van elől. And I am standing behind, collecting the dust from his lotus feet. Én pedig mögötte állok, és összegyűjtöm a port a lótuszlábáról. That is how dear the devotees of the Lord are to the Lord. Ennyire kedvesek az Úr baktái az Úrnak. Srila Sanatana Goswami explains in his commentary when Krishna was quoting the verse that Uddhava, I am not under the control, what is it? Nasadiyado mam yogo nasankhya dhamma Uddhava. He said actually Krishna was saying in his ecstasy he used the word Uddhava, but actually he meant his devotees. És mikor Krishna mondja ezt a verset, hogy én nem vagyok a saját magam irányítása alatt, hanem a bakták irányítása alatt vagyok, hogy a Uddhavát említi a versben, de igazából extázisában mondta ezt, hanem ezt a baktákra értette. Any devotee who takes shelter and always hearing the pastimes of the Lord. Bármelyik bakta, aki mindig menedéket vesz abban, hogy az Úr kefteléseit hallgatja. Thoughts of my devotees dwell in me, their lives are surrendered to me, to derive great satisfaction and bliss, enlightening one another and conversing about me. Tiszta baktáim gondolatai bennem lakoznak, és az életüket annak szentelik, hogy rólam beszélgetnek és felvilágosítják. Lord Kapila Deva also says, engage constantly in hearing and chanting about me. The sadhus never suffer material miseries because they are always absorbed in thoughts of my activities and pastimes. És az Úr Kapila Dev is mondja, hogy a bakták mindig lefoglalják magukat a rólam való beszélgetésben, és így nem befolyásolják őket az anyagi szenvedések. Ta eti sadavasavi sarva sangha vivajita sangastesh patate patya sangha dosha harahite. O my mother, O virtuous lady, you must seek out the association of such devotees. Ó anyám, ó erényes hölgy, ezeknek a baktáknak a társaságát kell megtalálnod. And become attached to them. És hozzájuk kell ragaszkodnod. And it will counteract all the pernicious effects of your material attachments. És ez az anyagi ragaszkodásnak az összes szenvedését meg fogja szüntetni. That is the power of the dust of the lotus feet of the devotee. Ez a bakta lótuszlába porának az ereje. As Prahlad Maharaj says, unless one smears upon his body the dust of the lotus feet of the devotee. Prahlad Maharaj is azt mondja, hogy ha nem kenjük a testünkre a bakta lótuszlábáról származó port. There is no other way to engage in the devotional service of the Lord and become freed from material contamination. Nem érhetjük el máshogy a tiszta odaadó szolgálatot, és nem szabadulhatunk meg az anyagi This is the verse that Maharaj was alluding to when he was asking me to speak about that. The dust of the lotus feet of my pure devotees, I desire to purify the entire material world which is situated within me. Erre a versre kért Maharaj, hogy ezt magyarázzam el, hogy a bakták lótuszlábáról származó por, az megtisztítja az egész anyagi teremtést, ami bennem helyezkedik el. And thus I always follow in the footsteps of my devotees. És így mindig a baktámnak a lábnyomát követem. Okay? Could you add something? Maharaj, you're like a gold mine filled with transcendental lila. You have revealed the Dham to all the devotees in the last 3 days. Az elmúlt 3 napban megnyilvánítottad a dámot az összes baktának. I am simply like a tiny mosquito in the presence of an elephant. Úgy érzem magam, mint egy parányi szúnyog egy elefánt jelenlétében. I have very little ability to reveal anything except my own pride. Nagyon kevés képességem van, hogy bármit is megnyilvánítsak a saját büszkeségemen kívül. For sitting here in front of you and speaking. Hogy mindenki előtt ülök és itt beszélek. It was only your order that saved me. Csak Maharaj utasítása mentett meg. And I thank you for Köszönöm szépen. I'm going to end here. I'm going to end here. Itt befejezem. Hare Krishna, thank you very much. Shri Shri Radha Shyama Sundar ki, Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta Vrinda ki,
Gaur Premananda.